Tisztelt emlékezők! Élve a mindennapokat, végezve a ránk rótt feladatot, gyakran először észre sem vesszük a körülöttünk zajló változásokat. Így jön minden évben csendben az ősz, az évről évre ismétlődő búcsú, majd a tél, a pihenés időszaka. Mire ráismerünk, rácsodálkozunk, messze már a nyár fagyosak a hajnalok. Ma is így állunk itt kondorosan a tél küszöbén. Ám ebbe a búcsúba, ebbe az elköszönésbe nem tudunk úgy belenyugodni, mint a távozó ősz és a közelítő tél megszokott ritmusába. Tragikus hirtelenséggel az évszakok szelíd változásánál jóval váratlanabbul ért bennünket a fájdalmas hír, a teremtő magához szólította Oszter Sándort. A Kossuth és Jászai Mari díjas színművésztől, érdemes művésztől, városunk díszpolgárától, közösségünk egy meghatározós, ezáltal saját élettörténetünkben is fontos szereplőjétől kell most elköszönnünk. Oszter Sándor élete, munkássága már egész fiatal korától kezdve összefonódott a művészettel. Mai szóval humán beállítottságú diákként indult. És noha számos területen megmutatkozott tehetsége, végül a színészet hívó szavának engedve választott hivatást. Tanulmányai során hamar megmutatkozott érzékenysége. Azon kevesek közé tartozott, akik nem csupán beleszületnek egy világba, de azért tenni is készek, akik számára kihívást jelent ennek a világnak a jobb átétele. Ebben a szellemiségben végzett munkáját, díjak, kitüntetések hosszú sorával ismerte el a szakma és a közélet egyaránt. Minden korszakban az előlépés lehetőségét kereste, ám nem önmaga, hanem a színművészet és a közösség javára. Színész indulása, amelyet meghatározott Rózsa Sándor szerepe, noha irigylésre méltónak tűnhet, számos kihívást hozott. Nem könnyű úgy elindulni egy pályán, hogy a tehetsége szárnyait bontogató művész azonnal egyfajta skatujában találja magát. A betyár legenda alakja, noha elválaszthatatlan lett Oszter Sándortól, mégsem akadályozta meg abban, hogy szerteágazó szerepek hosszú sorában bizonyítson. Munkabírása, elhivatottsága, természet szeretete és tisztelete mindvégig segítette ebben. Gondorossal, melyhez nagyon kötődött, a betyárvilág iránt érzett művészi és emberi kötődése ismertette meg Oszter Sándort. Idővel barátságok, sok éves kapcsolat alapja lett ez a kötődés, melyet felelősséggel élt meg. Mindig az első szóra, sőt, anélkül is itt volt velünk, ha segíteni, ünnepelni kellett. Nagy kedvel, gyakran kedves felesége társaságában érkezett ide, és minden elfogultság nélkül állíthatjuk, szeretett itt lenni. Legutóbb a Csárda Múzeum átadásakor volt vendégünk, amikor több filmes relikviával járult hozzá a kiállítás összeállításához. Ezeket a tárgyakat Rózsa Sándor forgatása óta őrizte szeretettel otthonában, ám ahogy mondta, ott csak kevesen láthatták azokat. Így került ide a ma is látható csikóbőrös kulacs, részveretes fokos vagy épp a legendás bicska is. Ám ezen tárgyaknál sokkal többet adott és hagyott itt Oszter Sándor. Egy életút sikereit, eredményeit a teljesség igényével összegezni szinte lehetetlen. Ám mi, akik most itt állunk, személyében ugyanazt veszítettük el. Páratlan színészt, nagyszerű, őszinte embert, gondoros díszpolgárát és igaz hívét, barátját. Tudom, ez a felsorolás korán sem teljes, de hűen tükrözi Oszter Sándor életszemléletét, adni a köznek, adni önmagából úgy, hogy mindvégig hű is maradjon önmagához. Sem a mai világban, sem egy rendszerváltással nehezített pályát tekintve nem egyszerű kihívás ez. Végtelen kitartásról és a munka igazi tiszteletéről szól egy ilyen pálya. És azt, hogy ezen termékeny és tevékeny pálya mennyi ember számára képvisel értéket, talán semmi nem mutatja jobban, mint az egész országot megrendítő gyász. Szeretném hinni, hogyha csak egy kevéssé is, de ez is vigasztalja a lesújtott családot. Hiszen vesztességük úgy kondoros, mint az egész nemzet vesztessége, és a legkevesebb, amit tehettünk, osztozunk gyászukban.
Szeptemberben még kirobbanó formájáról, évtizedes távlatú terveiről mesélt, október második felében is színpadon állt a Kassai Polgárok című darabban. A természethez való rendkívül erős kötődése, az ott tapasztalható rend és harmónia csodálata mindig erőt adott neki. Talán nem véletlen, hogy most kell búcsúznunk tőle, amikor az első hópelyhek készülnek fehér leplet vonni a tájra. Talán ott áll most, figyel most is a pihenésre készülődő égi erdő valamelyik nyiradékán. Munkássága, sikerei, magyarként és kondorosiként is, örökségünk legbecsesebb örökérvényű kincsei. Ezen örökség egyik gondozójaként és a köszönet jegyében búcsúzom most Oszter Sándortól, tőled Sándor, művész úr, mind magam és családom, mind Kondoros város polgárai nevében. Nyugodj békében! Elgé Károly, lélekrezgés emlékezetre. A fák levelüket elhullatván, mint megannyi tavasz és nyári nap, elszállván, meretten állanak a láthatár legszélén, a szabad lét széles határát jelezvén. Magányos utas. Fakó lovát lépteti szemével egyre a láthatárt kémleli, csak ő tudja mit, és a mindenható. Hová tart ezután utas és a fakó? Ám egy rebbenésnyit megáll, majd lovát lávával biztatja, hová szíve lelke hajtja, azt odaugrasztja. Szelíd poroszkából sebes lesz a vágta, amott egy kút géme sejlik a határba. Hosszú ágasával világnak jelzi, hol ithathat pásztor, hol nyáját delelheti. Megáll a kútnál, ahhoz odaérve, lováról leszállván, mintha rogyna térdére. Ám úgy áll ő két lábán, büszkén, mint kútágas az egyen, vagy mint roppant tölgy, ahogy teremté az Isten. Maga elé tekint, de mintha tekintene messze, messze lép egyet-kettőt a kávához érve, meghajtja bikanyakács fejét, betekint a kútba. Mélyen a víztükre, az őszi nap is nehezen csillantja. Mégis, mintha valamit, meglátna komor tekintete. Összetört, múlt tükör, sok-sok apró cserepe, mi csillog régásod pusztai kút mélyén. Elmereng holt pajtása, eleven emlékén. Ú, mennyi jószág, mit hajtottak, és mind megannyi csillogósok marha, mit nem hajt ezután uraság pásztora, nem számlál kasznárjának marka, nyomorgói mind, kik a zöldmérszár széken e javakból jussoltak, vagy éhük csillapíták éppen. Ott az emlékkútban az igazságnak ára. Gonosz tetteiért kileheltetett pára, pitykétől fosztott, megfutott perzekútor, tollát vesztett kakasként, már nem kukorékol. Csárdafal melléke annak jeletlen nyughelye, hová tette általuk? A szegény ember igazság keze. Kapva harci mérre, rajta híva szent lobogó, amnestia levél, harcba hívó kürt szó. Harcolni a miénkért, szabadságot vívni fokossal, ostorral, a rácot aprítani. Bánátban, Bácskában helydevitéz idő volt. Ám oda lett az igazság is, a harc is, mint jó barátja, elholt. Ám mintha mozdulna a láthatár széle, lovas, szűrös, nagykalpagos emberek közelítnek egyre. A lélek hívó szavát az emlékezetre, szó nélkül is itt teremnek. Azt magukban sejtve. Gyűl egyre lehajtott fővel, számolni a múlttal, az emlékezettel, társuk emlékében, mint fény, a kút víztükrében osztoznak mind a hányan itt megálltak, ám szó sem kell hozzá, egyikük megoldja ostra csapó szíját, válláról levetve kanyarít, nem egyet, nem marad egyedül, társ is így tesznek, szól az ostorhad, messze a puszta határába, emlékét hirdetve társuknak, széles nagyvilágba. Tisztelt képviselő úr, kedves mindegyik, megjelent lélek, hagyományőrző testvérek, köszöntve a sajtó képviselőit, hogy kitartó munkájukkal megörökítetik ez a rendezvény. Köszöntök mindenkit itt Kondoroson, a Körösök Völgye Vitézi Bandérium Hagyományőrzés Kulturális Egyesület kezdeményezésében, Kondoros város önkormányzata
gondozásában, közreműködésével létrejött megemlékezésen. A mi példaképünkről, jó barátunkról, Oszter Sándor tiszteletére hivatott össze. Nem sok szál, de az mind erős, ami összefog minket. Benne a tisztelet és a kölcsönös megbecsülés. Minden jó érzésű ember között kialakult lélekemelő kapcsolat alapja, mi megindított minket, egyesületünk tagjait, e rendezvény összehívására. Mik is ezek a szálak? Tehetnénk fel a kérdést. Első maga az élet úgy betyáros módra. Szemben a vélt, erőltetett igazsággal, vagy a ránk mért sorssal. Sándor bátyánk élte is ilyen volt. Ha úgy tetszik, elég betyárosan kezdődött, hiszen nem egy rendszerbarát családba volt sorsa megszületni, mint az ismeretes. Kicsin gyermekkorában, 2 hónaposan is, súlyos tüdőgyulladását leküzdötte, amiben kicsin gyermekként majdnem belehalt. Általános iskolában járni kellett újra megtanulnia, mert a gyermekbénulás érte el. Ennek ellenére küzdelmesen, kitartó munkával még szertornászott is, így az élni akarás ösztönös példája lehet mindez, ami számunkra. A második szál, sokszor érdekelt ám kimagasló tehetsége és a választás ösztökélésére a színészetet választotta mégis, minek köszönhetjük a mi találkozásunkat is. Rózsa Sándor alakja ismert alakításából, mint a magyar gyerekeknek egyik példaképe, még a családokban a mai napig is. A kisgyermek látcsodálkozása a szemöldökét összeráncoló ostorával igazságtevő, szinte mesebeli hősre, ismerős mindannak, aki látta e sorozatot. Hagyományőrzés, ez a Móricz regényből készült filmben való színészi játék, ami egyáltalán egyértelmű és példaadó. Élete is ekkor tájt, hasonló betyárvirtussal teli, betyárhoz, lázadóhoz illő volt. Legjobb férfi alakításáért Sanremóban fiatal színészként kapott oklevelet Börzsönybéli vadászházában, kettétépve, úgy bekeretezve áll a falon. Oka pedig éppen az uralkodó filmes vezetés, urhatnámkodása, akik a díj személyes átvételét megtagadták tőle. Ezért a díjátadóra vásárolt öltönyét kidobva, az oklevelet összetépve, mint egy igazi lázadó viselkedett. Hasonlóan a betyárokhoz. Harmadik szál pedig, hogy itt állunk, magyarul ezen a szép és szent nyelven beszélhetünk, s fejezhetjük ki magunkat. Ismert történet Sándor bátyánkról, mikor is az Óperenciás tengeren túljárt, nem értette őt a nagy és híres filmes szakember, hogy itthoni gázsia többszörösért sem volt hajlandó külföldi filmezést, munkákat vállalni. Magyarként, magyar színészként az anyanyelv a haza szeretetéből. Negyedik szál pedig maga a tulajdonképpeni találkozás Ásotthalmon, vagy éppen itten Kondoroson. Látva egyesületünk szolgálatát, bemutatóit a betyárvirágról, bizalmával, barátságával tisztelt meg minket. Feledhetetlen hosszú beszélgetések az esték folyamán, a Rózsa Sándor film forgatásáról, vagy minden más betyáros tettről. Feledhetetlenné teszi számunkra ezt a találkozást és az ő alakját. És testvéreim, mint ahogy a versben, most az ostorok szóljanak az ő emlékének tiszteletbe, hogy jelezzük mindenkinek, hogy van még betyár ebben a világban, s lesz még igazság ebben a hazában. Hajtsuk meg pár pillanatra fejünket Sándor bátyánk előtt, emléke előtt, utána ostorunkkal kanyarítsunk egyet-kettőt az ő emlékének tisztelegve.